Ez a Sitkei kastély. Hát sajnos a család nevére most nem emlékszem, de majd megnézzük, hogy a leírásban benne van. Kastély homlokzata, előről a bejárattal. Szép kert. Medence napozó ágyakkal. És ez volt a kastélyhoz a bejárat. Kastély bejárat a recepció porta. Ott hátul. Kerthelységgel. Sütőfőző a kerthelységhez. Nyársütő, igenis, eredeti Sparhelt. Ez pedig a nyíltéri kemence, ahol mindenféléket lehet sütni roston. Kastély látképe a parkból. Maga a kastélyszálló, megmutatom most teljes nagyságával. A bejárat onnan jöttünk be. És ez a főépület. Recepció bejárata. Sitkén vagyunk. Kastély melletti kápolnában. Ez a kápolna udvar. Feljáró a kápolnához. És maga a kápolna. Kívülről. Annyira tekintik belülről is. Talán egy nagyon szép díszes oszlop. De pont szembesült a nap. Azért valamit látni belőle talán. Itt van a felújításra vonatkozó információ. Feljárat a kápolna bejáratához, fölülre. Kápolna maga gyönyörűen felújított, minden jobban látni. Érdekes a tornya, az egyik csonka alacsonyabb, másik meg egy picit magasabb torony. Gyönyörű táblaképekkel. Szép a mennyezet, nagyon gyönyörűen fel van újítva, volt egy első érdekes díszítéssel. Nem tudom, amikor nyomnak volt. Gyönyörűen bejárat. Ez egy holombetétes üveggel. Belül a kápolna alsó lábazata az most van szigetelés és felújítás alatt. Az oszlopfők nagyon szépen díszített, aranyozott gipsz.
készítésbe behozva. A szőlőlevelek szőlőfürtök. Főoltár fölött lévő. Megnézett, nagyon érdekes összehozású. Táplakép. Oda szépen a fel van folyva. Melvéd még felújításra vár. Az oszlopok azok már táblaképek felgyőművel fel vannak újítva. És a templom oldala is kívülről, meg belül fölül láttuk, hogy teljesen felújított állapotú. És maga a torony. Homologzat. Ugye az ott az ólombetétes üveg, és a bejárati ajtó kapuval, és a másik oszlop. És a kápolna följárata volt, ahonnan megközelítettük a kápolnát, kis előtérrel, ezzel nagyon szép díszes oszloppal, és most innen nagyon jól lehet látni, mert a hátulról van a megvilágítás. Két oldalt a följáróval. Nagyon szép az oszlopok, már gyönyörűen helyre vannak hozva. Maga a kápolna kívülről, az is gyönyörűen felújított. Megmutatom, minden jobb a világítás, ugye nem szemben az van. Most a torony részleteit is látható. Teteje, tetőzet is gyönyörű. Nagyon szép az a kis kápolna. És az a másik oldal a kápolnának. A másik toronyjal, most azt is nagyon jól látni. Mert háttal van nekünk a nap, nem szemből. Tetőzet. És ez a hajó. Kis ablak az oltár háttere. És itt oldalt a táblaoszlopokkal. Na hát az a sitke lábképe, az a református templom, amit megnéztünk még az ebédelés előtt. Igen. Tehát ez volt a sitkei református templom.